A műsor támogatója a Hedó Kft. Az út, ami összeköt. Támogatunk a játéknet.hu. Játékok bombaáron a netről, akár másnapra. Sziasztok, üdv mindenkinek, Toyotás adás. Szia. És az az autó, amit már a múlt héten is beharangoztunk, de nyilván ti is nagyon régóta kéritek. Itt van végre a Toyota Yaris GR, de nem azt fogunk kezdeni, itt van egy MR2, ami egyébként már volt, de azért ezt úgy tudom a tulajtól, hogy egy kicsit jobban fel van készítve, és tudok mondani egy időt is, méghozzá az előző ilyennel 50,238-at mentetek, ami azt gondolom, hogy önmagában is egy jó idő. János, te tanultad meg a kocsit a tulajtól jobban, mennyiben más ez, mint az, amivel már mentünk? Szinte széria. Azt mondta túl, hogy ez a faceliftje, ez ugye arra kell érteni, hogy a faceliftnél belekerültek merevítők, csak ő utána még ezt így tovább gondolta, jellemzően a japán tudást vette át, tehát egy csomó alkatrész onnan érkezett. Mondjuk ennek ellentmond az Eibach rugó, de ugye van benne pluszba merevítés is, azt hiszem a stabilizálótorokat is kicserélte, egy csomó könnyítést is, amit találtak rajta, ez beleértve a motort is, az is ki lett polírozva, tehát semmi komoly tuning nem volt benne, de azért szétszették, és amit lehet azért szépen kipolíroztak, és azt hiszem 151 lóerőt mértek, tehát hogy nem egy ilyen őrült teljesítmény, de ahogy látod, akár a gumiválasztást is, tehát hogy minden egy picit abban az irányba ment. Ezt mondjuk el a nézőknek, hogy semi-slick van rajta. Igen, sőt, hát ilyen élvezhető. Ez ilyen már majdnem slick, tehát hogy a szemi az csak ilyen egy-két ilyen vágás benne, ilyen mutatóba legyünk őszintén. Úgyhogy alapvetően nagyon szerettük az előzőt, főleg ahogy viselkedett, meg ahogy fordult. Hát ez gondolom egy fokkal még durvább lesz. Csabi, mit vársz tőle, milyen játékszer? Biztos, hogy óriási móka, hiszen nem véletlen használják ezt slalomra, tehát rendkívül fordulékony, és tudom, hogy az hát nem elődeám, ami volt már itt, az is nagyon szerettünk menni, és megdöbbentően jó élmény volt, úgyhogy hasonlóakra számítanék. Én azt gondolom, hogy ennek a semi-slick miatt tehát, hogy 2 kör kell melegítésnek, nem? Hát simán lehet. Könnyen nézzétek lehet. meg. Igen. Játszátok le, hogy ki fog melegíteni, és akkor utána nézzük meg mit. Hogy be? Simán átvered. Nem lehet vele. Hát simán átvered, mert hülye vagy. Nem lehet melegíteni. Mehetsz melegíteni. Igen. Na jó van. De így megáll ilyen döbbenten. Hát persze, én is. Gyakoroljuk otthon. Ja. Igen. Ivás előtt is, meg után is. Tudsz-e ütemet tartani? A földre kell ülni, várjál már. Bizony. Majd ott lesz meglepetés a Yaris GR-be, de ott meg a magas lesz. Hát az egy nagy autó innen nézve. Hát de még azon belül is olyan magasan ülsz, hogy nem értem. Képzeld, hogy Toyotákból nyilván a GRM-en versenyautó vezet, de hát azt gondolom nem kell néznünk. És utána AE86-ok vannak, ugye egy Levin meg egy Blacktop, 49 fél és 49 hét. Aztán van a Yaris GRM-en, ami szerintem nem ment annyira jó időt ezzel az 50,1-szal, és aztán már a korábbi MR2 van az 50,238-szal. Ugye volt egy generációval az előtti MR2 is. Az pedig 52,384, az is itt van előttem, és ez a 16. Toyotánk lesz egyébként. Aztán meg lesz a 17. is. Én alapvetően egy gyerekkoromban elég erősen japán automániás voltam, úgyhogy nem baj az, ha ilyenek jönnek. Nem, bizony. Toyota, Honda. Nyilván ezt is köszönjük meg annak, aki hozta, aki megint csak egy néző. Igen. Azt meg nem néző hozta, hanem én. Azt a Toyota hozta. Toyota, igen. Van újra kipufogó hang. Egyébként széria kipufogón rajta, tehát hogy ne ilyen vadállati legyen. De azért nem rossz végig sem. Gondolom ennek is főleg a hátulját lesz nehéz megmelegíteni. Igen. Meg ezzel a ilyen gyönyörű íveket kéne, az a nehéz, hogy... Aha. Elég jó, az órára van esve, nem? Gondolom azért, hogy jól levigye a hajtást. Érdekes, hogy az előző ilyen, amivel mentünk, ugye az egy széria volt, és egy érzésre úgy kicsit úgy billegett, de mégis ha benne ültél, akkor azt érezted, hogy azért oda megy az autóba kell, csak ugye egy kicsit lágyabb maga az érzés. Kívülről nekem ez is billegősnek tűnik. És ugye ebben van ugye más, pedig van benne másik rugó. Stabi, meg rugó is, és ez is egy picit úgy néz ki, mintha billeg, de amúgy meg valamiért mégis marha gyorsak. Mértünk hőmérsékletet? Most nem, úgyhogy mérhetsz. 23,0. Ez nem túl erős. 3 fokot lejjebb ment.
Na most, elrúgja neki, felfújja. Felpöfékeli. Igen. Nekem valamiért úgy hiányzik, hogy ezek úgy eltűntek. Ezek a kis sportautók? Igen. Figyelj, fölfújt a lett hang, meg minden. Igen. Azt a jó megy. Tehát, hogy most már ez a sportautó a... És örüljél, hogy egyáltalán ilyen van. Persze, az is Tehát tök jó dolog. Ez is egy csoda. Mondjuk mondom most, hogy jöttem kifele a magas lesen ülsz, tehát hogy ez a... De egy csomó mindent az visszahoz a régi Evo Subaru korszakból, csak hogy ez a korszak viszont megszűnt. Hát meg ez a méret is megszűnt, meg ez a fajta. Az autó. MX-50 az kész. Igen. Az MX-5-öt még Fiatban meg tudod venni, tehát hogy... Ja. Szépen mozgatja a hátulját. Haladós. Igen. Én azt gondolom, hogy élvezettel fog kiszállni belőle. Igen. Eleve én már azt nagyon élvezem, ha egy autóban alacsonyan ülsz. Az első ránézésre is egy jó súlypontot prognosztizál. Egy csúnya mozgó tömeget ugye a az versenyautó MX-5-ben, amivel majd fogunk menni természetesen, ha végre elkészül, abban olyan üléspozíciót találtam, hogy... De jó időben volt a váltás. Hamar leforgott. Igen, na halljuk. Mérés, első kör 49,342. Összidő 1 perc, 33,430. Figyelj, Integra Type-R semi-slickkel is megver 2 körön. Clio RS R27 F1 Edition-t, Audi S1-et, ilyesmiket. És a márkán belül is elképesztően jó az idő, mert megveri a 2 AE86-ot is. Tehát gyakorlatilag a GRMN versenyautó mögött van, azaz a legjobb utcai Toyota. Aha. Gondolom egészen még 6 percig. Igen, de... Igen. De hogy nagyon-nagyon jó, és a korábbinál 9 tizeddel gyorsabb. Semmi hőmérséklet. Ja. Azt láttuk, hogy élvezetesen mozgattad. Nagyon jó az idő, Csabi, 49,342, ami azt jelenti, hogy a 2 AE86-nál is gyorsabb, és a korábbi MR2-nél 9 tizeddel. Ebben a másodpercben a legjobb utcai Toyota, 10 perc múlva már nem az, de most a legjobb utcai Toyota, és 2 körön is nagyon-nagyon jó az idő, az 1.33, de ez a 49,342, ez igen. Volt benne pedig hibapont, itt kicsit megcsúsztam bele, és kellett korrigálni. Nem, hiába mentem 2 melegítőkört, nem érzem, hogy olyan nagyon nagy hőt nyert volna a gumi valahogy. Szóval Nankang semi-slick úgy tűnik, hogy olyan szó-szó. Kitart. 50 fokos aszfalthoz. Mennyire is, hogy akkor ne hűljön nagyon. Igen, igen, de egyébként tök móka. Csak a 2-es elég rövid, a 3-as meg picit túl Azt itt hosszú. hallottuk, hogy a váltásod nagyon pont a szabályzási időben volt. Igen. De muszáj elhúzatni, mert különben meg Egyébként nagyon nem megy. beletorpan a 3-as. Mértünk egy hőmérsékletet, már elfelejtettük, és képzeld el, 23-at mértünk, hogy azért 3 fokkal lejjebb ment hő a az szél, aszfalt. szél egy kicsit hűti. Egyébként nagyon móka, tehát tök könnyen kezelhető, tényleg mint egy go-kart olyan az egész, csak váltogatni kell. BFRS Megane RS egyébként más márkából, 2020-as Focus ST, Kia Stingernek a jobbik ideje, mit mondjak még, Mitsubishi Colt Evo, Clio RS Trophy, Corsa OPC Nürburgring Edition, semi-slickes Integra Type-R. A fék nem túl agresszív, Nem fog? hát de fog, de úgy másodjára. Mikor először a sikánhoz értem, akkor hopp, na. Na, azért meg kell állni. No. Nem, mert minden olyan kis direkt, precíz, és akkor arra számítanám, hogy a fékre is, ahogy hozzáérsz egyből harap, nem. Az olyan... Azt néztük a melegítésnél, hogy úgy van hangja, de milyen jó melegítő, csak majd fölfújtad a rajtnál. Hű, te! Igen. Nagyon hirtelen nagyon komoly lesz a hangja. Na,
János megtalálta a fokozatot, közben megívott egy kávét. Jó, ez manuális. Na, ez egy mindegy. Melyik jön? Pedig egész jó, tehát a váltója nagyon kis precízen jár. Jó volt a rajt, de utána eldobta a kört. Na. Ő már csak a második körre hajt. Egyébként, ha ilyen nettó vezetési élményt nézünk, akkor ezek az autók szinte verhetetlenek. Árérték per vezetési érték, vagy vezetési élmény arányt, ha így próbálunk nézni, akkor ez szerintem überelhetetlen akár. Pont ezt mondta Jani, hogy annyira kár, hogy ezek teljesen kikoptak a mai modern autózásban. Igen. Látod, nem lóerő háború kell, hanem egy könnyű kaszni, egy jó futómű, egy kezelhető, jó súlyeloszlás. János, a szabályzás nem zavarta annyira. Igen, én inkább a 4-es beleváltottam, és hátul is inkább, azt hiszem, igen. Mert ugye a 3-as pont beletilt. Az agresszivitási különbséget mutatja. De szóval szerintem is egy ilyen jellegű, ilyen letisztult, ilyen egyszerű autó az annyira jó lenne a mai világban is, mert persze majd mindjárt ezt megnézzük, de hát ez is 10 millió forint. Persze. És meg pont amit sokszor mondtatok, hogy fiataloknak tanulni, igen. Az milyen jó lenne, ha lenne igen. Még ilyen autó. És 150 lóerő. Igen. És nézd meg, 4 kerékkel tud csúszni, meg minden. Nem az kell, hogy feltekerje az aszfaltot. Nem félek, hogy megközelítette a te idődet, de meghallgatjuk. Meglátjuk, lehet. Mérés. Első kör 51,180. Ja, akkor nem. Összidő 1 perc 35,219. A második köre már jobb, mert 1.8 a vége, és hát majdnem 2-t kap egy körön, és 1.8 marad a végén, tehát a második kör az már jó. Hát mire megtanulta a kocsit, igen. Addigra eltelt egy kör. Lehet, addigra valami már hőt is kapott a gumi, mert ja. Ezzel a semiszlikkel nyugodtan lehet ütni, vágni, úgy látom, ez nem fog elfogyni. Nem, ez nem ez a jó Nankang. Néhány szezonig jó lesz. Megint úgy volt, mint talán a múlt héten, vagy egy héttel korábban, hogy mire megtanultad a kocsit, vége lett a rendezvényen. Nem volt rossz, de inkább a második kör. Az első szar volt, na, legyünk őszintén. Már a rajt is jó. Azt néztük, hogy lekávézta 1-es és 2-es között. Nem, mert ugye ahol beúsztam volna, de nem ment be, és ugye másodjára már inkább lassabban húzott be, hogy nehogy rossz legyen. Meg azt néztük, hogy Csabi azért fölváltogatott jókor, te szereted hallgatni a leszabályzást. Több helyen is. Igen. 3-asba tiltott, de hát ott meg ugye nem tudtam eldönteni, hogy mennyire fog gyorsulni. Igen. Az élmény? Alapvetően nagyon jó, és ugye ennél sokkal jobb kört lehet vele menni. Én is azt éreztem, hogy igazából még mindig nincs rajta tapadás. Tehát amint egy kicsit ilyen vadabb dolgot csinálsz, amit ugye elvileg a slick megengedne, a kocsi elkezd kúszni össze-vissza, mert még nincs hátul tapadás. Alapvetően tényleg marha jó, és azt fokozottan visszakaptam, mint az előző MR2-nél, hogy viszont bármi van, olyan jól kezelhető. Tehát, hogy igazából tényleg az, hogy nagyon hamar leforognak a fokozatok, és egy csomó helyen pont rossz helyen jön ki. Tehát, hogy az, hogy ott a hátsó egyenes vagy a 2-esbe üvölteted, de igazából a kijáraton valahol már 3-as kell, mert ha befordulsz az egyenesbe, akkor már leszabályzod. És ugye ha hamarabb felváltod, akkor viszont nem úgy megy ki, főleg a slick azért jobban fogja szerintem, tehát nem úgy gyorsul ki. Úgyhogy nagyon jó autó, továbbra is azt gondolom. Hát gratulálunk az időhöz, mert azért ez a 49.3, ez azt gondolom, hogy minden szempontból nagyon jó. Gratulálunk a tulajnak, és mi megugrunk egy 15-20 évet, a márka marad, csak jön egy másik autó. Támogatunk a játéknet.hu. Játékok bombaáron a netről, akár másnapra. A műsor támogatója a Hedó Kft. Az út, ami összeköt. Megsérült a szélvédőd? Az Ixon Kft. Nálad a helyszínen megjavítja. Támogatónk a Data Expert. Adatokat csak tiszta forrásból. Látogatószámlálás, 95% feletti pontosság, nagyvállalati referenciák az Xperion-tól. Sokat vicceskedtünk itt az átállásban, de hát akkor eljött az igazság pillanata. Ti is a kamerák mögött nagyon régóta várjátok, meg mi is természetesen, hogy mit mutat majd nekünk az új GR. János, te hoztad el is kamerán kívül itt vicceskedtél vele, hogy ez tényleg azt képviseli, mint annó nekem az Evo 6. Igen, a hasonló ugye a váltás. Nem csak nekem, bocsánat, mindenki. De nem jobbkormányos. Nem, tehát nem így kellett váltani. Nem, ez a Subaru meg az Evo, ugye ez a szellemiség.
sokáig ugye ezek az autók ugye kiégtek a divatból, tehát hiába volt rally verzió valamiből, tehát versenyautó, nem volt utcai megfelelője. Most a Toyota valamiért így megsütötte őket a nap. Tehát hogyha belegondolok, hogy 10 éve nagyjából tagadták, hogy autósport létezik, azóta meg minden, ami létezik, mindenre költöttek. Igen. Meg utcára is ilyen autót hoznak ki egy olyan világban, ami nagyon a múlt hét felé megy, tehát nagyon-nagyon zöld. Majd lett ez. Alapvetően az nem baj, mert az autórajongók minden ilyennek örülnek. Ugye, ami nekem az egyetlen zavaró, még ide legurultam, az, hogy a magas lesülés pozíció, tehát hogy az valami elképesztő, hogy a belső tükör az itt van, tehát hogy a szemsíkom alatt. Tehát hogy ilyen 1.60-as japán gyereknek kell lenni kilás alatta, tehát hogy én nem tudom, tehát hogy ha valaki magas veszi, mint én, egyből törje le a tükröt, ahogy mondtad. Igen, volt ez filmben is, hogy már nem kell hátra nézni, minek? Igen. Azon már túl vagyunk. Igen. János, mondja, milyen motor van benne, és mit kell tudni róla technikailag? Hát az a másik, amit nem biztos, hogy mindenki egy felüldüléssel köszönt, hogy egy 3 hengeres, 1.6-os erőforrás van benne, turbós. 261 lóerő hivatalosan, de már nagyon sok helyen olvastam, akár hivatalos mérés is, valaki elvitte, azt hiszem valamelyik nemzetközi média fékpadra, hogy 270-től 80-ig mértek aztán mindent, talán 78 volt a legtöbb. És közel 400 Nm? 360. Az se rossz. Nem. Meg ugye összkerékhajtás, ez is ilyen intelligens. Egyébként, hogy van benne egy kapcsoló, azt hiszem alapban 60%-ot hajt elől, 40-et hátul, sportálásban 30-at elől, 70-et hátul. Már látom, hogy a Csabi hogy fogja használni. Igen, a trekkálásban meg 50-50. elől, ez milyen baromság. Igen. De mondom, a trekkálás meg 50-50. Hülyék ezek? Egy sportban hajt a legtöbbet hátul, úgyhogy lehet mi sportban fogjuk használni. Hát lehet egyikünk így, másik úgy, és akkor meg jó, tudjuk akkor te jössz nézni. az 50-50-ne. Én nem erre gondoltam. Miért érzem azt, hogy most majd a játék is fontos lesz hirtelen, ki mehet vele? És ugye ez a kocsi ugye eleve drága, de hogy még plusz csomag, a sportcsomag, ugye ez a felni, stb. Aminek ugye az egyik tétel az, hogy Michelin Pyro Sport 4-es gumi van rajta. Nézzetek rá a kocsira! Jé. Continentalra cserélték. Nem tudom, hogy az előny vagy hátrány, nem szeretnék semmit sem mondani, csak annyira vicces volt, hogy elolvastam a leírást, vagy ránézek a kocsira, ja, hát végül is nem az van rajta. Miért érzem azt, hogy ez egy magyar tesztautó, tehát hogy már nem a Michelin van rajta, Hát mert szerintem leoldott róla. Én sem mondok véleményt, de hát... Mérj egyet, ha már úgyis ott van a kezedben a mérő, hogy mi a helyzet, és közben... Olcsóbb volt? Hát nem, szerintem már lerúgták a magyar lerúgták újságírók. róla, és Hát gondolom azt ez én volt, értem, ami gyorsan 26 beszerezhető. Az jó, Hát, visszament. de figyelj, na mindegy. Játszátok le. Melegíteni kell természetesen, gondolom, mindenét is. Azt is sorsoljuk, hogy kimegy 70-nel hátul. Ez tök hülye. De Megnézem, melegítem. Megnézem. Amikor azt érzed, hogy jó, akkor rajtolj el. 1 vagy 2 kör Én melegítés. nem úgy, 2 fog 4 óráig körözni. Ja nem, 4 óráig nem körözhetsz? Mennyi benzin van benne? Most megtankoltam. Ja, jó. Akkor Nem egy tele, öt hogy azért ne kibír. az legyen, hogy túl nehéz. Ja, az is ajánlás, ugye, hogy E5 meg E10-et is lehet bele tankolni, de hát azért inkább E5, hiszen azok ugye a 100 oktán szám környéki benzinek. Igen. Egyébként nagyon kíváncsi vagyok, mert tényleg ez, és ahogy talán még a kamerán kívül beszéltük, csak hogy minden magyar és külföldi újságíró is odákat zeng róla. Azt hiszem Pista egyedül nem. Tehát Igen? Pista nem dicsérte a halálra, de ő azt hiszem, hogy koporgumikon kapta meg, tehát lett azért. Mi nekünk egyébként külön köszönet a Toyotának. Azt írja, kerülje a túlzott gyorsítást a hőmérséklet miatt. Hát Jó. melegíts be a hőmérsékletét is, meg a túlzott gyorsítását. Jó. Az milyen jó, mikor a sportkocsi azt írja, hogy kerülje a túlzott gyorsítást. Majd hívlak. Szülye. Szóval a Toyota egyébként nagyon rendes volt, mert bár nem tudtak Michelin gumit találni, mindegy, de hogy egyébként szinte új gumival direkt így adták oda, hogy tudták, hogy mi mikor visszük el, még előtte a Várkonyi Gabjánál volt, hogy lekopjon a szép Az részeg. okos felület. De a fékek, tehát át lett nézve az autó, hogy egy jó állapotba kerüljön ide. Hát mert gondolom ő ugyanúgy, ahogy mi, ők is nagyon azt várják, hogy ez jó időt kell Igen, menjen. mindenki azt várja, hogy ez... Ugye nagyon furcsa, mert ez minimális mértékben tartalmaz Yariszt egyébként. Tehát Ahogy most beszélgettük, hűtőmaszk, első lámpa és a hátsó lámpának részei. hát ugye a műszerfal, tehát kívülről nem sok Melyik a minden. 70? A sport? A sport. Sport? Jó. Nem a másik! Ugye a szélesítések nagyon durvák rajta. Meg azt mondtad, hogy ugye csak ez van 3 ajtósban, tehát Hát egyelőre igen. Tehát, hogy ha megnézed a mostani Yaris árlistát, tehát, hogy
Úgyhogy aki veszi, az ne törje, mert utána majd nagyon egyedi lesz ehhez alkatrészt szerezni, mert ugye akkor csak GR-ről lehet alkatrészt szerezni. Hát ez biztos, hogy minden marra drága. És egyébként ugye a 357-es első féktárcs van rajta, az azért elég komoly. Tehát, hogy azt hiszem GR Supra van ekkora talán. Egyébként nagyon sokat látok az utcán belőle. Tehát látszik, hogy még a GR verziót is veszik az emberek. Igen. Tehát, hogy az van, hogy jönnek szembe velem elég sok. Hát ugye ezzel, hogy gyakorlatilag Evo-t nem vehetsz. Hát semmit nem vehetsz. Subaru-t vehetsz. Subaru-t vehetsz, de nem is olcsó, meg nem is olyan egyszerű hozzájutni. Igen, tehát hogy szerintem ez, és ugye ezzel egyúttal, mert ugye a Subaru-nak is az a nagy hátránya, hogy most nem megy a versenysportba. Most viszont, ha veszel egy GR-t, akkor ugye a VB-t két ilyennel, igen, nagyon idézőjelben két ilyennel vezetik. Tehát, igen. Meg hát az a nagy kedvencem egyébként, hogy nyilván kommunikáció miatt ugye a csapatvezetője Jari Mattilatval az ilyennel rohangászik a csapat után mindenhova. Igen. És teszteken is azzal szórakozik, hogy megy velük, meg mögöttük, előttük. Hát tehát, volt ilyen, igen, hogy volt ilyen film, hogy rosszalkodnak, igen. Meg a Ozsi ugye részt vett a fejlesztésben, igen. Tehát hogy azért így... Hát gondolom ilyenkor ezt nyilván kihasználják. Majd lesz olyan hetek múlva olyan autó, aminek szintén nagyon híres versenyző részt vett a fejlesztésébe. Itt megint volt egy olyan, hogy a Toyotánál gondoltak egyet, és akkor csináljunk egy ilyen, és akkor igazából nincs összeghatár. Kerül, amibe kerül, nem kell, hogy gazdaságos legyen. De amit mondtál, árat, hogy én értem, hogy olyan soknak tűnik a 12-13 millió forint, na de azért, amit képvisel hát a kocsi. 14 ugye a sportcsomagos. 14-es sportcsomagos. De amit képvisel a kocsi, ahhoz szerintem egyáltalán nem tűnik soknak. Hát csak ugye ennél olcsóbban azért megkapsz egy Civic Type-ert azért. Igen. Ezért Trophy, Megane RS-t. Mindegyik kétkerékhajtás. Kétkerékhajtás volt, igen. De szerintem a Focus RS is sokkal drágább. Tehát nem, az is ezen az áron van, ilyen 14-15 volt. Annyi, hogy ez tényleg most egy ilyen kuriózum. Meg hát ennyire kicsibe belepréselni. Belepréselni ezt a technikát, igen. Igazából eddig nem mutat nekem túl nagy különlegességet, de nagyon kíváncsi, hogy tippelni sem merek az idejére. Nem nagyon húzza a Kicsit sokáig kellett várni a kigyorsítással, de utána meg nagyon elindul. Hát lehet, hogy utána majd szídni fogja a gumikat. Olyan, mintha kanyarba szenvedne, de elindulni meg elindul. És egyébként aminek nagyon örülök, hogy hiába 3 hengeres, nem hallom annak. Belül hallatszik sajnos, és ugye van egy ilyen mély, ilyen alapzaja is. Direkt szerintem most direkt csinálták, hogy ne a 3 hengeres kotyogás hallatszik. Ne Warburg legyen. Ahogy lejön a sikáról, egyet pattan újra, úgyhogy az, egyébként az futóművéleg dicséretet érdemel nagyon. Most már kanyar között. Hopp, volt egy váltási anomália. Hát nagyon kíváncsi vagyok. Mérés, első kör 47,484 ezred. Összidő 1 perc, 30 másodperc, 106 ezred. Nem olyan rossz. Nem olyan rossz. Mindjárt mondogatom. A 340i X-Drive-val van ezredre. M4 Cabriónál picit gyorsabb. RS Trophy-val 400, RS3 Sedánnal 600, 2019-essel, Focus RS-nél 1,1, RS Plusnál 1,1, M3-nál 1,5. De lassabb? Nem, ezeknél lassabb, igen. 47,484, és nyilván itt a nagy listát nézzük, mert a Toyotában alapvetően vezet. M4 Cabriónál 1,1-del gyorsabb, az M340i X-Drive-nál 400-dal, a Megane RS Trophy-nál szintén 4,5-századdal, Golf Air Tuningnál 600-dal, LS3... Nem a Trophy R. Ez a sima Trophy. Ez a sima Trophy. Focus RS Plus, mert ugye az is szóba került, annál 1,1-del, M3-nál 1,5-del lassabb. Én sem mondok véleményt a gumiról, ne legyen pejoratív, de ez ilyen. Ez ilyen. Tehát... Egyenesben viszont bődület, hogy elindult. Igen, és elég gyorsan leforog, sokat kell váltogatni, azzal megy idő, itt a végén nem is sikerült annyira. De egyébként jó pofa, tényleg aranyos, lásd kivel van dolgod, én trackbe mentem. Oh. És tényleg elég semleges, az igaz, és nagyon mélyről el lehet kezdeni gyorsítani, mert 4 kerékkel kezd el lesodródni. Próbáld meg, ha akarod, vagy menjél így, ahogy jól esik, amit szeretnél. De hát ez a
gumi nekem eddig se volt, és ezután se lesz a kedvencem. Tehát aki ezt erre rárakta... Ettől függetlenül azt gondolom, hogy a 47.4 azért az egy... Jó, csak az a gyenge láncem egyelőre. Az autó nagyon egybe van, meg tényleg, ahogy mész két kanyar, tényleg érzed azt egy jófajta Evo vagy egy STI, tehát ami úgy újszerű és úgy egybe van, és nagyon patent, és nem olyan extrém darabos, mert azért annál egy picit ez jobb, de tényleg egy olyan jellegű, csak nem olyan erős, vagy nem tudom. Lehet, hogy túl sok tuningolt olyannal mentünk. Az volt a baj, hogy hiába 276 lóerővel jönnek ki azok a gyárból, ti azért 400 alatt ritkán mentetek. Igen, azért mondom, hogy ahhoz képest úgy olyan kis cuki. A Nigel, mi? Egyes, meg a kettes. Ha akarsz egyet, melegíthetsz magadnak. Tiszteljek egyet? Nem. Nem csak, hogyha meg akarod szokni, vagy valami. Ja. Látva az előző hetek. Igen. Nem akartam kiutalni. Vigyázz, kéziváltós. Jó. Nem akartam arra utalni, hogy fölösleges első kört nem kell menni, inkább gyakoroljál. Kezd a másodikkal. Kezd a másodikkal. Igen, most jutott ide. Jaj, a dudáját majd nyom meg, léci. Jaj, de cuki! Ez az Aigo-ból maradt még egy garnitúra valószínűleg. 3 grammal könnyebb. Figyelj, nekem ez az idő, ez teljesen jó. Egyébként igen, nekem is, csak erre egy rendes gumi kéne, és akkor még tudna faragni belőle bőven. 2 tizeden belül már a leggyorsabb fókuszeres M2 Competition VRX STI. Az simán meg lehetne. Igen, tehát 2 tizeden már nagyon sok múlik. Ó, Istenem. Már bocsánat, de hogy... A Swift Hybrid RX. Nem mondok semmit. 400. Igen? Igen, például. Tök jó, a kanyarban annyira kiegyensúlyozott, és annyira gyönyörű a mozgása már, mint tényleg nagyon. De mégis azt láttam, hogy ott szenvedsz, de az valószínűleg akkor... Hát az a igen, tapadás. Igen. Olyan vezetni való autó, tehát hogy ez azért nem adja magát annyira. Ha mai fiatal lennél, akkor ez, és mondjuk... Ma fiatal vagyok. Ja, bocs, tényleg. Rosszul kezdtem a mondatot. Igen. Ha 20 éve lennénk, vagy 25 inkább, és a család megtehetné, mert ma van, akkor könyörögnél faternak, hogy persze, ugye? Igen. Az a baj, hogy én is. Igen. Biztos. Marha jó a kiállása. Nagyon trendi. Nagyon. Vagány kis dög. Nagyon. Tehát, hogy azért ezzel tudnék iskolába járni. Igen. Csak az a baj, hogy az iskola a szomszéd sarkon van, de valószínűleg így mennél oda. Lepence mindig útba esne a második kerületig. Én nem tudom, ez az iskola napi egy tank. Hát én nem tudom. Fater. Sokat fogyasztod az autó. Lukas a benzintank? De tényleg. Igen, azért tényleg ezzel tudnék a gimibe járni. Az az igazság, hogy ha ezt az autót vezeted, akkor nem egy Toyota jut eszedbe róla. Igen. Tehát ez a vezetési élmény, ez sok minden, csak nem Toyota. Már bocsánat. De szerintem ezért, hát ki akarnak ők is lépni abból a kicsit idősebb, öreguras image-ből, és ugye csak a fiatalokat kell támadni. Igen. És azt meg egy ilyennel nagyon lehet. Ezzel nagyon. Meg a versenysport kommunikációval, meg mindennel. De tényleg menet közben pont az jutott eszembe, hogy nem látod az emblémát, meg semmit, csak az érzés, akkor a 182. tipped a Toyota. És ez nem bántás, csak az, hogy ez más, mint sőt, ami igazániból ez lehet, hogy dicséret a Toyotának, hogy ekkorát tudtak alkotni. Igen. És egy picit azt gondolom, hogy a mai autópiacon ez az autó egy kicsit egyedülálló. Sajnos nagyon. Igen. És ezért meg pláne le a kalappal, és pláne nagyon nagy taps a Toyotának. Mondtam Janinak, hogy annyira jó, hogy azért nincs 3 hengeres hangja, és mondta, hogy azért belül van, kicsit van, de kívülről legalább nincs. Belül van, tehát a hangja azért nem egy lélekemelő. Hát kívülről inkább ez a légnyomás van, amit emlékszem, még annó nagyon régen a Opel Astra OPC-ben mondtuk, igen, hogy az volt ilyen, hogy ahogy tolta ki a levegőt magából, borzasztó hülye hangja volt. Kicsit azt hallott kívülről, de még mindig jobb, mint a Warburg. Ez jó, mikor beindítod, és milyen csoda sportkocsi. És mennyire ehhez kell hozzászokni. Az menő, hogy 3 hengerből ezt a 261-et kihozzák gond nélkül. Nagyon. Mondjuk a i8-ban is 1.5-ös 3 hengeres volt, 231 lóerővel, akkor tájt. Azt se szerettük.
Hát a hangja annak se volt egy túl lélekemelő. Kör 47,758 ezred. Összidő 1 perc 30,951. Mind a két kört te nyertem. 3/10 az első körön. Lehet, hogy akkor a track az gyorsabb, mint a sport. Ha azzal ment. Megkérdezzük. Ó, ez a kis hő, ez most így jól esik. Ez most így nyáron, nem? Igen, ez így most... A jó augusztus. 3/10 kaptál az első körön, kedves János. Még mindig nagyon jó lenne az idő, de maradunk ennél a 47.484-nél. Milyen az élmény? Hát, Ha nem annyira dicsérő, mint a mi véleményünk. Várjál, ezt adnak fénybe, hogy mindenki ajnározta ezt az autót. nem, az a véleményem semminek is már itt előttetek, mikor kanyarodtam az első kör végén, éreztem, hogy a jobb elejével már nagyon nagy bajok vannak. Aha. Első autó, amivel átmentem a sikánon, és a balost azt nem fordult el, annyira elmelegedett az elejé, hogy így kúztam orral kifele. Oh. És onnantól kezdve a második kör, ez egy igazi küzdőháború volt. Tehát hogy ez a gumi erre a kocsira szerintem annyira kevés, mint a harmad. Tehát legalábbis, ha valaki így akarja használni. Aha. Hát, hogy így... Már pedig arra veszik, ha jól tudom. Tehát, hogy én még ilyet nem tapasztaltam, hogy tényleg most ő ment 2 kört, meg én még egyet, és utána elmelegszik az eleje. Akkor innen üzenjük a Toyotának, hogy majd Michelinnek kérjük vissza valamikor. Hát, mert a nézők igényelnék, mert akkor ezek szerint tudtok jobbat menni, pedig Hát így is jó. igen, most ezt rá, elnézést. Hát tehát, hogy ez tényleg az van, hogy nem tudsz vele 2 értelmes kört menni. Persze ez egy versenyszerű használat, ezt tegyük hozzá, de hát arra van, még benne van a VRC. Fél órát, 2 kör. Igen, VRC-s plakett is benne van, hogy a VRC csapat fejlesztette, hát nem ezzel a gumival. Úgyhogy hát így még tényleg nem tudok róla mit mondani. Az érződik, hogy jól hajt egyébként, tehát az első körben még érződött, hogy én direkt sportban mentem, hogy hátul többet hajt. Ahogy elmelegedett az eleje, hogy onnantól már teljesen, és utána még ortolóssá vált. Tehát főleg a második kör az egy igazi küzdősport lett. Ettől függetlenül azért azt ajánljuk ezt a kocsit, gondolom mindenkinek, aki teheti. Persze, valószínűleg egy jó gumival ez egy marha jó kocsi, meg ugye a Csabi kör azért így is jó, de ne ilyen gumival vegyék. Én is ezt mondtam, hogy ez jó kör, de, hát azért M3, M4, de egy gumival néhány tized még nagyon benne van. Igen. Innen is üzenjük a Toyotának, hogy kérjük vissza Michelin, nektek köszönjük, hogy itt voltatok ma is velünk, keressetek bennünket Instán, Facebookon, YouTube-on. Várjál, az a Nankang nem jó rá? Jövő héten találkozunk, sziasztok! Ha még nem tetted meg, most azonnal iratkozz fel a csatornánkra. Nyomd meg hozzá a kis csengőt, és így nem maradsz le a Lap Timing adásokról sem.